Az elveszett meglett matrica a leghatékonyabb és legegyszerűbb módja annak, hogy bármely számodra fontos, ám elveszett vagy elhagyott használati tárgyadat visszakapd. Legyen szó akár mobiltelefonról, laptopról, személyi okmányról, vagy akár csak egy naplóról, amelyhez erős érzelmek fűznek. Az elveszett meglett matrica Magyarországon egyedülálló módon lehetőséget biztosít azonnali kapcsolatfelvételre a megtaláló és a tulajdonos között. Egy technikai eszköz pedig nem csak a vételára miatt lehet drága, hanem a benne tárolt információk miatt is. Hogyan működik? A féltett használati tárgyadra ragaszd rá a matricát, amely választható fehér és fekete színben is. Az elveszettmeglett.hu weboldalon a regisztráció főre kattintva létrehozhatod saját profilodat. A megtaláló kizárólag azokat az adatokat láthatja, amelyet publikusnak jelölsz. Arra azonban mindenképpen ügyelj, hogy olyan elérhetőséget adj meg, ahol fel tudja venni veled a kapcsolatot. Az Aktiválók menüpontra kattintva hozzárendelheted a matrica kódszámát a használati tárgyadhoz, üzenhetsz a megtalálónak, illetve megadhatod, hogy mekkora jutalmat ajánlasz fel számára. Innentől kezdve nyugodtan alhatsz, hiszen jelentősen megnövelted a valószínűségét annak, hogy az elveszett tárgy visszakerüljön hozzád. Mit tegyél, ha olyan tárgyat találsz, amelyen elveszett meglett matrica található? Az elveszettmeglett.hu weboldalon a Megtaláltam menüpontra kattintva, a matrica azonosító kódját megadva felveheted a kapcsolatot a tárgy jogos tulajdonosával, illetve megtudhatod, hogy mekkora jutalmat kínál a becsületes megtaláló számára. Hogyan igényelhetsz matricát? Az értékesítési pontokról pontos listát találhatsz a weboldalon. A Vásárlok menüpontra kattintva lehetőséged nyílik SMS-ben történő vásárlásra is. Ezt követően házhoz szállítjuk a matricát a megadott címedre.